Mint a faszomat. Nem szereted Krisztit? Nem. Megbasznád? Nem. Miért nem basznád meg? Mert szupos ribanc. És azért nem basznád meg? Nem. De jártál vele. Jártam. Akkor szeretted? Sajnos. Akkor szeretted? Nem. Megbasztad volna? Nem. Nem basztad volna meg? Buzi vagy? Nem. Buzi vagy, őszintén? Nem. Miért Ismerd hazudol? be? Ismerd, hogy buzi vagy, mostan. Buzi vagyok, adtál, végül. És ismerd meg, megbasztad Krisztit? Szájba. Ismerd be! Orba szájba, bazd meg. Senkit is. Azt is. Jó. És hogyha meglássam, mondjál most valami, most képzeld. Üzenjél valamit Képzeld neki. el, hogy itt van Kriszti. Üzenjél valamit. Az nem. Szupos ribanc vagy, azt üzenem neked. Mást? Még valami frappásabbat, Hogy jobb. baszki anyád. Jó, ennyi? Ennyi. Mondd meg neki, hogy szeretted. Szerintem, hogy faszom. Nem szeretted? Nem. Nekem azt mondtad, szeretted. Kívd meg Eci. Irigylották el ide? Hazudol mostan. Mi? Hazudol mostan. Ki mondta? Fáradt vagy? Nagyon. Mi a gecér itt áll annyit? Csak. Miért vagy ilyen iszeges? Csak. Jó. Olyan apád is? Már csak. Akkor már a csugalás. Nem beszarsz már. Mondjál, hogy van. Jössz biliárdozni? Persze. Enged anyád? Persze. Hogy nem. Hogy ne És mit csinálsz, hogyha nem enged? Sofia fasz. Anyád? Persze. Anyádról így beszélsz? Persze. Anyádnak mit üzenel? Semmit. Nem szereted anyukád? Hogy nem. De halált. Jó van, Ádi. Még Hey. valami? Hányszor az életedben használtál kotont? Vajjál. Kétszer. Basztál vele nőt? Nem. Akkor nem, itt az igazság szerint. Van, anyáj van. Alszol már, Nándi? Kussolsz.